Filmklub Rádió. Így éltünk egykor, de hogy élünk most. Rózsa Péter műsora. A második film rendezője a Klubrádió technikai munkatársa Král Kevin. Több díjat elnyert filmjének története az apa-fia kapcsolatról, a generációs különbségekről és a mozi szeretetéről szól. A film egyetlen éjszaka történetét meséli el, amikor egy középkorú színész, a főszereplő Rajkai Zoltán, útnak indul a saját filmbemutatójára, első filmszerepéről van szó. A bemutatót és a filmszerepet karrierje régóta vágyott beteljesülésének reméli, azonban az ünneplés beárnyékolja édesapja halála, aki pár nappal az esemény előtt veszít el. A premierre vezető úton a színész egy fiatal sofőrrel kezd beszélgetni, és előjönnek a múltbéli sérelmek. Az apám mozizás után, amikor megtette, beült vele mindig egy kávézóba, és mindig ugyanezt a szart itta, melanzsot. Nekem nem vett soha, mert ugye gyerek ne igyon kávét, de ő mindig ugyanezt itta. Ez volt neki a luxus. És most már én is mindig ugyanezt iszom, melanzsot. Emlékszem, mindig mentünk ezekbe az olcsó lebújókban, sarkokon. Tudod, azok a tipik helyek, ahol belépsz, és így dől feléd a savanyú emberszak. Az én alkalmi munkás apám, ez a moziimádó fazon belépett az 1000 éves ingével ezekre a helyekre, és így elrikkantotta magát, hogy egy melanzsot kérek, egy melanzsot kérünk, egy melanzsot! Még arra is emlékszem, hogy így intett, a faszom csak valami puccos kesztyű hiányzott a kezéről. Totál más volt akkor, így a mozgása, a járása, meg hogy így kevergette ezt a melanzs, ez a melanzs, a rohadt életre. Semmi baj, nem ömlött ki. A Melanzs című film, ami legutóbb Debrecenben egyszerre 5 díjat kapott. Ez a legújabb eredményed. Král Kevin, rendező. Vasas Petra pedig a producer és mindenes. Köszönjük, hogy itt vagy. És Rajkai Zoltán, aki a Melanzsnak a főszereplője, csodálatos alakításáért kapott külön díjat is. Hát én most harmadszorra látom, én még mindig megkönnyeztem, és ezt nem szégyellem sajnos, ez így működik. Hát én az Olival szeretnék kezdeni. Mert majd, hogy honnan a történet, ez úgyis ki fog derülni. Amikor én ezt először megnéztem, mikor Kevin elküldte, akkor én azt hittem, hogy ez a te történeted. Ez olyan volt ez a játék, végig szinte premierplánban egy kocsiban, amit ott végig játszottál. Vagy van egy hasonló történeted, vagy ez hogy van? Nem, nincs ilyen történet. Nyilván mindenki átszűri magán minden szerepét a színész általában, de nem. Annyiban igen, hogy a Kevinnel nagyon sokat beszélgettünk a forgatókönyvről már előtte, sőt egy kicsit közösen is dolgoztunk rajta, hanem is teljes egészében, de igyekeztem a saját benyomásaimat és élményeimet beleszőni, hogy még hitelesebb legyen. De hát, hogy tréfásan fogalmazva, ez a foglalkozásom, hogy különböző embereket hitelesen megpróbálják megjeleníteni. Nyilván az egy érdekesség, amit elárulhatok, hogy az édesapám a forgatáshoz képest 1 évvel előtte halt meg igazából is, bár Kevin nem tudott erről, ő is megdöbbent, amikor ezt neki mondtam, hiszen a könyvőnök már dolgoztak több éve, úgyhogy ez a történet nem az én történetem, de hirtelen ez a része összecsengett, hogy én is ezt a gyász időszakot pont éltem, amikor ez a film készült. Nekem az a csúcs pillanat, amikor ugye megálltok a kocsival, és levegőzölés közben mondod föl a édesapáddal való múltadat, mármint a filmbeli történeted, és kimondod azt a bűvös szót, hogy Flepnis, és akkor ébredsz rá magadra, hogy te vagy az apád. Ferenc. Nem érdekel, az plusz idő, akkor kifizettem. Az egész gyerekkorom azzal szeret, hogy ide-oda rángatott engem meg az anyámat. Ő meg csak csinált, amit mondott, nem is értettem soha. Csak magára tudod gondolni. Persze, megszertettem a filmeket, meg minden, de bőven volt mivel elérni, hogy gyűlöljem őt. Egyszer bőgve megkérdeztem tőle, hogy csak a moziban tud kedves lenni, erre lekivelt egy rohadt nagy pofont. Akkor se beszél, csak megütött. Anyámnak el sem mertem mondani, hogy balhé legyen belőle.
Egyáltalán nem érdekeltem, egy rohadt Flapnichnek tartott. Szóval ez én hadd gratuláljak így megint nyilvános szinten, mert ez valami elképesztő pillanat volt. Tehát ezt Zoli úgy fogta meg. Nagyon zavarban vagy ilyen mondatoktól. De mondom, harmadszorra látom a filmet, és ott én, mint a fácán a levegőben, mikor találat ér, így kimerevedek, és kész, vége, ez a katarzisról. És hogy született a történet, Kevin? Ilyen mély filmben az ember azt mondja, hogy kell, hogy legyen valami saját élményed, vagy meg lehet hideg fejjel írni? Még mielőtt válaszolnék a kérdésedre, Péter, szeretném megköszönni, hogy tényleg ennyire sokan eljöttek, és csodálatos látni, hogy a kisjátékfilmekre, a miénkre és a Balázsékra ennyire nyitottak és kíváncsiak voltak, hiszen ezek a filmek, mint ahogy elhangzott, valóban filmfesztiválokon tud elsősorban találkozni a közönséggel, illetve alkalmi bemutatókon, és később az internetre esetleg fel tud kerülni. De hát fantasztikus látni, hogy ilyen szintű az érdeklődésre, szinte majdnem tele a terem, és ezúton is nagyon szépen szeretném megköszönni, hogy lehetőségünk volt, hogy bemutassuk ma este ezt a filmet. Hát ez nem igaz, az a helyzet, hogy a Král Kevin a Klubrádió munkatárs, és addig sírt, míg ide rángattam. Pedig olyan szép volt, ahogy megfogalmaztam. Most már mindegy. Válaszolva egyébként a kérdésre, ezt a történetet 4 évvel ezelőtt kezdtem el megírni, és hát minő meglepetés, nekem is van édesapám. A különbség annyi, hogy én 10 éve nem találkoztam vele, és amikor annak idején a Szekeres Csaba mondta, hogy lesz neki egy forgatókönyvírói pályázata, és eléggé későn szólt, talán 5 napon volt, hogy leadjam az első draftot a forgatókönyvből, akkor 20 éves fejjel arra gondoltam, hogy nem szeretném, hogyha a film az én traumáimnak a terápiája lenne. Tehát ilyen szempontból olyan sok személyes elemet nem tartalmazott, a film inkább fikcióról van szó, de amikor elkezdtem írni a könyvet, és volt rá 5 napom, akkor arra gondoltam, hogy milyen lesz, amikor egyszer én is apa-ává leszek, és születik egy gyermekem. És ez a 2 generáció, ugye nagyon fontos, hogy 2 különböző korú karakter játszódik a filmben, és az ő dialógusokra és dinamikájukra épül a film, hogy ez a 2 ellentétes szemlélődés, hogy hogyan kell a gyermekhez hozzáállni, hogyan kell vele viselkedni, mit jelent az apa jelképe, mennyire kell a támogatói hátteret anyagi értelemben vagy lelki értelemben érteni. Ez játszódott le bennem, és ez alapján írtam meg a sztorit. Zolinak 4 gyereke van, akkor neked a válladon az a súly, hogy megteremtsd a biztos jövőjüket, és akkor ennyiben biztos, hogy elég súlyosan érezted ennek a történetnek a rád vonatkozó részét is, nem? Persze, hát ismerősek voltak ezek a problémák, de hát nyilván nekem már felnőttek a gyerekeim, tehát a legkisebb is 17 éves, a legidősebb meg 25, tehát tehát ki gondolta volt? Tessék? Ki gondolta volt? Hogy persze, hát ez egy nagyon erős viszonyom volt ez az apa kérdéshez ebben, hogy nyilván ez is benne van valahogy a személyes szűrőn keresztül, hogy ezek a felismerések, vagy az apasság kérdése, nyilván ez is segített ezeknek a pillanatoknak a megteremtésében. Na most akkor szóljunk néhány szót arról, hogy születik meg egy ilyen film, aminek a finanszírozásához valami kellett. A film elején látnak egy feliratot, hogy brancs. Ugye, Petra? Ez egy közösségi finanszírozással jött létre. Én valamennyire részese voltam, hiszen Kevin rögtön beavatott, hogy próbáljak segíteni. Min is kell segíteni, hogy összejöjjön ez? Igen, úgy nézett ki ez a történet, hogy Kevin megmutatta nekem a forgatókönyvet, és én azt éreztem, hogy ennek a filmnek 6. haszakad el kell készülnie. Egyrészt azért, mert azt éreztem, hogy ez az a történet, mi már ezelőtt 2 filmet is csináltunk együtt Kevinnel, ami hozzá is a legközelebb áll, illetve hozzám is. És azt gondoltam, hogy a történet tulajdonképpen azt meséli el, amivel egy kicsit mindannyian tudunk azonosulni. És akkor elkezdődött ez a gondolkodás, hogy jó, de akkor ezt milyen keretek között fogjuk tudni megvalósítani. Korábban Magyarországon csak 1-2 példa volt arra, hogy filmek közösségi finanszírozásból készültek el. Mi ezt Detre Gábornak a Csendesély című filmjénél láttuk, és elkezdtünk egy kicsit utána járni, hogy mi ennek pontosan a menete. És azzal szembesültünk, hogy így sem olyan egyszerű ez a dolog, mint mi azt elképzeltük.
Nagyon hosszas hónapok voltak, amíg elkészült egyáltalán ez a projektoldal, amit mi feltöltöttünk a branchra, ahol tulajdonképpen szinopszist, mindenféle célokat kellett megfogalmazni, hogy az emberek bizalmat fektessenek belénk. Ott valamit ígérni kell, hogy a csábító legyen azok számára, akiknek van arra pénzük, hogy megtámogassák, és azt mondják, hogy majd kapok érte valamit, vagy ez teljesen önzetlen alkotásból megy? Igen, ez alapvetően úgy néz ki a branch felülete, hogy főleg egyébként, amit említettem, hogy nagyon kevés a film, emberek tudnak ott vállalkozásokat indítani, és ezért általában tudnak cserébe valamit ajánlani az embereknek. Mi, amit ajánlani tudtunk, az igazából az, hogy maga a film elkészül, és hogy megpróbáltuk megígérni, hogy ez jó lesz, és természetesen biztosítottunk kisebb, jelképesebb ajándékokat az embereknek, mint például bögre, stábpóló, dedikált forgatókönyv, meghívó a premierre, szóval ehhez hasonló dolgok. És mennyi idő alatt jött össze a gyártáshoz szükséges pénz? 4 hónapon keresztül futott ez a kampány. Nehezen indult, és nem tudhattuk, hogy meg fog-e valósulni ez az egész, mert azt kell tudni, hogyha mi kitűzünk egy összeget a branchon, akkor annak a 100%-át legalább el kell érni ahhoz, hogy mi bármennyit is kapjunk. Szóval, hogyha csak a 95% gyűlt volna össze, akkor azt a 95%-ot nem kaphattuk volna meg. Hoppá. Úgyhogy ez végig egy ilyen... Magyarul, tehát a kitűzött összeget el kell érni, és még azon fölül valamennyit, hogy a branch odaadja ezt a pénzt? A 100%-ot, igen. Azt természetesen, amíg fut a kampány, meghaladhatta, de hogy azt a 100%-ot azt el kellett érni. Külföldi vagy van hazai adakozó is? Alapvetően nagyon sok filmkedvelő, magyar filmkedvelő csatlakozott ehhez a támogatáshoz, de a film tőkének az 1/3 azt egy szlovák producer finanszírozta, így lett szlovák koprodukció a film. Manapság ezek az első filmes alkotók valahogy befolynak ebbe a szlovák, nem tudom mibe, mert már több filmnél felmerült, hogy szlovák producer is belelépett ebbe a történetbe. Ugye hát a Klubrádió is közösségi finanszírozásból működik, végül is nem ismeretlen a történet, csak nincs ilyen oldalunk, és többet nem tudunk írni, mint hogy veletek együtt, meg a közönséggel például hallgatható jó műsorokat csinálunk, igen. A történetre szeretnék még visszatérni. Hol sikerült bemutatni, és volt-e valami visszajelzés, mert hogy mindig fesztiválon vagytok, ahol szakmai zsűri van, ahol szakmai közönség van, tehát még a közönség jó része is filmértő, és most mindjárt megnézem, hogy tudunk-e olyan visszajelzést adni nektek, hogy mi közönségünkből mit váltott ki, mit gondol róla, de voltak-e már visszajelzéseitek ebben kapcsolatban, ami nem kifejezetten szakmai? Arra voltam kíváncsi, nekem a szakmai visszajelzés is persze fontos, de sokkal inkább szeretem azt, amikor a nézők tudnak interaktálni a filmmel, vagy tudnak rá reflektálni, és az, hogy különböző korú nézők jöttek oda hozzám, vagy gyermekek, 10 évesek, vagy édesapák bármelyik korosztályból, hogy ők elmesélték egyrészt a saját kapcsolatukat a gyermekükkel, és elmondták azt, hogy a film hatására mit fognak ezen változtatni. Hoppá. És ez egy fantasztikus visszajelzés volt, igen. Tehát volt egy 40-valahány éves édesapa, aki azt mondta, hogy nem találkozott 5 hónapja már a gyermekével, de hogy ennek a filmnek a hatására most a vetítés után felhívja őt, és megbeszél vele egy találkozót. Mi itt, mint fiatal szülők szintén meg tudjuk fogalmazni, hogy mit gondolunk erre a dologra, biztatlak benneteket, hogy ne csak én beszéljek állandóan, hanem halljam a véleményetek erről a dologról, mert ezt moziban nem nagyon lehet még egyelőre látni. Sőt, tulajdonképpen mindig csak fesztiválon fogjátok vetíteni ezt a dolgot. Nem frusztrál dolog, ez egy színész számára, aki sikert arat a filmmel, elismerik, te magad is érzed, hogy ez egy nagyon jó munka volt, hiszen mondtad, hogy szinte együtt írtátok, hogy nem tudsz nagy közönség elé menni, meg ti is. Mindig marad ebben a szűk fesztivál körben. Nyilván ez egy hiátus, de hát közben ez a természetrajza, tehát ezt tudjuk, vagy tudva levő, hogy a kisfilmeknek ez a sorsa. Ugyanakkor reménykedem, hogy valahogy az interneten, valamilyen platformon elérhető lesz. Tehát, hogy végül is, hogyha valaki kíváncsi, akkor majd klikkelhet 2 és meglátja. Tehát remélem, hogy ilyen helyzetben azért kerül a film. Az én emlékeimben azért felrémlik valami, hogy volt egyszer egy magyar televízió, ahol például ilyenek is helyet kaptak, és mint hogyha egy televíziónak lenne a közszolgálat, éppen az lenne a dolga, hogy differenciáltan ilyesmivel is foglalkozzon, de hogy sem a dokumentum, sem a kisjátékfilmeknek nincs igazán fóruma a nagyobb plénum előtt, azért az egy nagyon szomorú dolog.
Kinek van valami impressziója a látottakkal kapcsolatban? Hogy az előző filmmel kapcsolatot keressek és találjak is, a pszichológus személye. Az előző filmben láttunk egy olyan pszichológust, akinek nem volna szabad ezzel foglalkozni, emberi lelkekkel. Itt meg látunk egy olyan pszichológust, aki nagyon jól csinálja a dolgát. És ő a taxisofőr. És még szimbolikus is az az út, amit ők ketten megtesznek ebben a taxiban, ebben a hajóban, ketten, és ahol a taxisofőr szolgáltat nem csak útirányt, helyváltoztatást, hanem gondolkodást, egy életútnak a végig gondolását, nagyon-nagyon okos kérdésekkel vezetve az alanyát ezen az úton végig, és megérkeznek majdnem hazától hazáig, de aztán végül mégis hazától a legjobb célig jutnak el, és ez egészen csodálatos ebben a filmben, és hát az alaptörténetet a szerző előadásában egészen nagyra becsülöm, hogy ő a saját édesapjától külön élésből merítette az élményanyagát. Ez nagyon szomorú is, és ugyanakkor nagyon felemelő, hogy egy ilyen csoda született belőle. Művész úrnak meg ahhoz gratulálok, hogy egy ilyen nagyon szimpatikus, nagyon kedves ember a tehetségével egy ilyen utálatos embert volt képes alakítani, és rettenetesen jól csinálták mindannyian, és nagyon-nagyon gratulálok, és nagyon köszönöm. Köszönjük szépen. Taxisofőr Tóth Károlynak kiválóan játszott, de tényleg pszichológus. Ezt ketten írtátok, ezt a dialógust? A dialógus már az első draftnál megszületett, és amikor találkoztam Karcsival, illetve Zolival, akkor tehát nekem mindig az a metódus, hogy valamit megírok, de abszolút ez egy közös játék, ez egy közös alkotás, és amikor a karakterekről van szó, akkor én hagyom, hogy valami sajátosat, például a kifejezésekben is, a megfogalmazásokban, de akár a karakter jellemét is tekintve egy valami saját ízt belevigyenek. Ha már hallottuk, hogy a két film között mi az átjárás, azért ez egy érdekes kérdés. Ugye az életben maradás tanulságának a végéről kicsit beszélgettünk, hogy kilép önmagából a festőnő, ott hagy valamit, és ez képletesen vagy egy öngyilkosság, és belemenekül, vagy pedig átadja magát az álomnak, vagy pedig valami módon megszabadul attól a tehertől. Ennek a végén szintén valami hasonló katarzis történik, ugye? Hogy ő ráébred valamire, amiből ki kell lépnie. Tehát szerintem ebben teljesen szinkronban van a két film, akaratlanul is, ami nagyon-nagyon finom és tanulságos történet számomra. Kevinnek az első filmje, amit láttam, nem láttátok, ez a Tükörképek. Ez egy animációs film, hány perces? 3. Mivel készül? Ez egy nagyon klasszikus papírkivágásos formát használ, nagyjából a csehszlovák érából, a 60-as évekből, annak metódikájára született meg a film. Igen. És mivel vetted fel? Ez egy nagyon egyszerű eszközökkel készült film. A játékfilmekben én szeretek azért direkten fogalmazni, az animációknál pedig kiélem azt, hogy csak szimbolikában gondolkozzak, illetve fogalmazzam meg a dolgaimat a néző felé. Ez egészen egyszerűen otthon voltam, egy üveglap alá tettem a háttereimet, amiket megfestettünk, arra rátettem papírfigurákat, és az ujjaimmal mozgattam, mint annak idején, és a kamerát pedig az üveglap fölé helyeztem. Igen, és képekből állt össze a film. Nagyon fontos volt számunkra az, hogy ezek szintén független forrásokból születtek, és azért az fontos megemlíteni, hogy itthon a kisjátékfilm azért nagy részt azt jelenti, hogy a diákfilmek, a különböző egyetemeknek a filmjei, és nagyon ritka az, amikor ezektől függetlenül tud valami elkészülni. Most mind a két rendezőhöz van kérdésem, Balázshoz is. Miért csinál egy rendező kisjátékfilmet? Miért csinál stúdiófilmet? Miért csinál szűk közönség számára? Önmagaddal kísérletezel, te próbálsz ki valamit, vagy ezt a műfajt függetlenül attól, hogy a nagy közönséghez nem jut el, valamiért hobbiból, vagy miért? Nekem annó, ugye én videóklipekkel kezdtem még nagyon-nagyon fiatalon, amikor nem volt YouTube, és akkor ilyen zenecsatornák, és stb. Mentek ugye a klipek. Tehát én ott szocializálódtam még abban a korban, majd utána abból valahogy fel kellett nőni, tovább kellett lépni, és kellett valami forgatókönyvet megtanulni írni, abból szépen egy olyan eleje, közepe, vége történetet kreálni. És erre nagyon jó kísérletezési
talaj a kisjátékfilm, mert olcsóbb, mert könnyű összehozni, vagy könnyebb, mint egy nagyot. Tehát én az elsőt annó ezért csináltam. És akkor az nyilván azért csinálja az ember, hogy figyelmet generáljon, kapcsolatokat építsen. Nekem az első az bekerült Cannes-ba, akkor azt aztán folytattuk, abból lett egy trilógia, és akkor abból lett nagyjátékfilmem. És utána az ember nagyon ritkán tér vissza kisjátékfilmekhez. Tehát ebben az esetben konkrétan én azért nyúltam hozzá, mert most már évek óta nem dolgozom itthon, nem csináltam semmit igazából itt, viszont ezt a történetet a jelen helyzetben fontosnak tartottam elmondani. És ez a történet viszont nem kívánt egy nagy játékfilmet, ez pont jól elfért ebbe a kis csomagba. Igen. Köszönöm, Balázs. Ez a történet kívánhatna egy nagy játékfilmet, de a Zolit kérdezem, hogy egy színész, aki sikeres, Katona József Színház, tényleg nagyon jó nevedben, miért megy bele egy kicsi játékfilmbe, aminek a popularitása pici? Hát mindenképpen szakmai. Nekem az első mindig, hogy elkérem a forgatókönyvet, megbeszélek a rendezővel, vagy az alkotóval, hogy mit képzel el, és ebből lesz egy benyomásom, és az alapján döntöm el, hogy ebben én szívesen részt veszek, vagy nem is. Eleve nagyon rokonszenves volt a Kevin hozzáállása, eleve nagyon tetszett ez a könyv, nagyon nagy szakmai kihívásnak tartottam. Úgy éreztem, hogy most ennyi idősen a pályámnak ezen a szakaszán egy ilyen típusú munka az nekem kifejezetten kihívás lenne, meg fontos, és máig így gondolom. Úgyhogy nem a várható nézőszám és siker motivált ebben, hanem hiszen nem is tudtuk, hogy milyen lesz ez a film, hanem inkább az, hogy tényleg én ebben láttam szakmai lehetőséget. Igen. Viszont a filmkészítéshez milyen eszközöket tudtál összeszedni, mint producer, mert ez nagyjátékfilmes világítással, beállításokkal mindenféle professzionális háttért mutat, amivel megcsináltátok. Tényleg azt mondom, széles vásznú, tehát mehetne nagy filmig, akár 1 órás időtartamban. Igen, pont a színészeinktől is ezt a visszajelzést kaptuk, hogy sok nagyobb produkcióba nincsen meg ez az odafigyelés, meg az, hogy minden meglegyen. Erre mi tudatosan nagyon oda akartunk figyelni, és azt is tudtuk, hogy egyébként az összeg, amit a Brancson összegyűjtünk, az arra lesz elég, hogy mondjuk a technikát biztosítani tudjuk valamilyen szinten, és utána tudtam azt, hogy kénytelen leszek felkeresni cégeket, ugyanúgy megmutatni nekik a forgatókönyvet, hát ha látnak benne bármit is, ami számukra érdekes lehet, és ez szerencsére így is volt. Nem is tudom felsorolni igazából, hogy milyen sokan támogattak minket, nem is anyagilag, hanem az olyan apró dolgokban, amire az ember nem is gondolna, hogy mennyire fontos, és mennyire sokat mondjuk ki tudna venni a költségvetésünkből, legyen ez az, hogy a stáb számára biztosítva legyen az étkezés, a kávé, a csoki, szóval, hogy minden keret biztosítva legyen ahhoz a forgatáson, hogy a színészeink, a stáb jól tudja magát érezni. Pont ma volt egy rádióinterjúm ezzel kapcsolatban, és pont fölelevenítettem, hogy tényleg egészen fantasztikus volt, hogy ők ezt a forgatást megszervezték. Vettem már részt jó néhány vizsgafilmben, kisfilmben, mindenféle játékfilmekben, meg sorozatokban, és egészen különleges odafigyelés, törődés, olyan apróságokkal, akár kis gyümölcsöket kaptunk, mandarint kaptunk, a különböző körülmények, minden meg volt szervezve, én tényleg le voltam nyűgözve, és nem is az, hogy ezek a körülmények megvoltak, hanem az, hogy ezen túl ők, a Petráék hogyan viszonyultak mindenkihez, minden stábtaghoz, az operatőrtől, az utolsó technikuson át a színészekig, az példaértékű volt. És ilyen körülmények között, ilyen csapatban így dolgozni, még a legkisebb dologban is egyszerűen példaértékű és felüdítő. És akkor néhány liter melange rendelkezésre állt a forgatáshoz, gondolom. Így van, igen. Azért az kellett hozzá, igen. Még egy utolsó körkérdés a szakmáról, hogy egy ilyen film mennyiben segíti azt, hogy a filmes szakma és a filmkritikusok értékelése vagy kritikája a további pályátokat segítse, vagy éppen nem? Figyelnek erre? Hát az itthoni körülmények egészen érdekesek. Tényleg? Szerintem tudjuk, hogy mi miatt. Ha?
Igen, tehát ilyen szempontból azért a film utóélete is záródhatott volna azzal, hogy tartunk egy premiért, pár fesztiválra elvisszük, és akkor vége. Igen. Általában ez egy kisfilm utóéletének az egész szakasza itthon. És az, amikor minket a különböző vetítések után megkerestek, hogy itthoni hazai mozikban szerveznének neki alkalmi vetítéseket, amelyeken belül tudunk beszélni, csatlakozni, vagy kapcsolódni a nézőközönséggel, és a későbbiekben majd a mozi körút után még az interneten milyen lehetőségeink lesznek. Egyáltalán, hogy a kritika foglalkozik a filmmel, vagy keresik különböző szakmai helyekről, az számunkra elképesztő. Nyilván a Petra fantasztikus munkájának tudható be, hogy a film ennyire nagy érdeklődést vált ki, de hát nem egyszerű itthon. Blankát kérdezem, hogy ezzel a filmmel akkor hogyan lehet tovább lépned? Most, mint producer kérdezem Haraszti Blankát, mert hogy Európa-díjat nemrég nyertetek ezzel a filmmel, és akkor itthon ez kész, nem? Vagy te is próbálod futtatni még? Mi alapvetően itthon nem szerettük volna ezt olyan szinten terjeszteni, mi eredetileg is külföldi piacra szántuk ezt a filmet. Nyilván itthon is bemutatjuk, meg magyar fesztiválokra is pályáztunk, azoknak még nem jöttek meg az eredményeik. De külföldön jóval több olyan fesztivál van, az egyiket ki is emelném, amelyeken nomináltak lettünk. Az Art of Recovery címen fut, ott például az összes befolyt összeg, amit a filmfesztiválon összegyűjtöttek a fesztiválozók, azok olyan mentális betegek segítésére, alkohol és drog problémákkal küzdő emberek segítésére szolgáló alapítványok között osztották szét. Úgyhogy mivel a film maga eléggé érinti ezeket a különböző társadalmi problémákat, mentális betegségeket, mi szerettük volna ezt ilyen irányba is elvinni, és itthon kevésbé van erre érdeklődés és lehetőség. Régebben a magyar filmek előtt voltak kisfilmvetítések a moziba, és most miért nincsen már? Költői kérdés a levegőben marad, azt hagyjuk, hát nincsen, persze, tényleg vetítette, ragyogó programok voltak. Volt filmhíradó is, az már kevésbé, de a kísérőfilm volt a címe, és mindig a nagy film előtt lehetett megnézni az 5 és 10 perc között ide tartalmú filmeket. Hát ennek nincs most fóruma, viszont van online terjesztési lehetőség. Mennyire lehet számítani, hogy a magyar közönség is néz online ilyen típusú filmet, mert itt vannak a mozicsatornák, az előfizetésesek, a sorozatok, ugye erről hallottunk úgyis, tehát, hogy abba is nehéz beférkőzni? Producer. Azt gondoljuk egyébként, hogy erre van lehetőség, nekünk is terve van, hogy valamilyen streaming felületre fel tudjon kerülni a film. Szeretnénk ezt az 1-1,5 éves időtartamot meghagyni annak, hogy fesztiválokon be tudjon mutatkozni, és most a legtöbb magyar fesztiválon egyébként szerepeltünk, illetve díjaztak minket, és most szeretnénk külföldre vinni a filmet. Erre egyébként van is érdeklődés, úgyhogy úgy néz ki, hogy hamarosan be fog tudni kint is mutatkozni, de utána mindenképpen szeretnénk egy nagyobb közönségnek elérhetővé tenni. Az alkotókból annyira látszik a tisztaság, ami egészen unikális, fantasztikus ebben a világban. És nem csak a tisztaság, a tisztesség. Tehát ahogy hozzáállnak a munkájukhoz, és ahogy előadják egyébként magukat, a produkciót is, valami fantasztikus dolog. A színészi teljesítmény is, a dramaturgia. Én híve lettem most a kisfilmeknek. Mert ez akkor még hozzunk néhányat. Egy olyan mikrokozmosz, mind a két filmről ugyanezt tudom mondani. A másik a művész sors vázlata. Tényleg úgy van, hogy aki művész akar lenni, pokolra kell annak menni. Itt is látszik, hogy aki apa akar lenni, annak is pokolra kell menni, pláne a hivatásával kell ezt összeegyeztetni. Úgyhogy nagyon nagy élmény volt mind a két film, értetlenül ültem le, értetlen voltam az első percekben, mert az ember egészen máshoz szokott az akciófilmek korában. A mikrokozmosz kimarad ebből a világból, és ez maga az a mikrovilág, ami az emberi sorsokat mutatja. Számomra az első film egy tragédia, mert az utolsó vágás, az tulajdonképpen mintha nem is ezen a földön játszódna, hiszen hófehérben látjuk a szereplőket, sőt egy kimerevített arca vége, Jordán Adél, mint egy tulajdonképpen 6 ember jelenik meg. Ez a film pedig egy pozitív dologgal végződik, ugyanis az apa ráébred az apai szerepére, és a karrier helyett, a csillogás helyett
film bemutató helyett a gyerekeit választja, azokat a gyerekeket, akik egyébként az agyára mennek és idegesítik őket. És így is érdekes ez a film, mert az apa-fiú kapcsolat, az szerintem nem egy kis filmet, nagyon sok filmet megérne. Én mondtam az elején, hogy van egy kis happy end szaga, de akkor a Petra nagyon-nagyon tiltakozott ellene. Igen. Belőlem is kikívánkozik az, hogy szívmelengető ilyen tehetséges, elkötelezett fiatal művészekkel találkozni, mint akikkel ma este találkoztunk, és csatlakozom Péter hozzád, hogy torokszorító harmadszor is megnézni a filmet. Erre nem számítottam, hogy a valódi művészet, tehát az, amikor katarzist okoz az embernek, tehát ami eljut a szívünkhöz, hát ez eljutott. Úgyhogy gratulálni tudok hozzá. Nagyon köszönöm mindkét stábnak, mindkét filmalkotóinak, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, további sok sikereket kívánunk. Mindenki. A Filmklub Rádió műsorát hallották, munkatársam volt a szerkesztő Varholik Zoltán, a szerkesztő asszisztense Vrábel Ilona, a technikai munkatárs Turi Lui. Köszönöm a figyelmüket, Rózsa Pétert hallották. Véget ért a Filmklub Rádió. Rózsa Péter műsora legközelebb 2 hét múlva jelentkezik.